Mindenkinek, sziasztok! Én még a Csillagok királynője, ez pedig az Okami Dráma Show, mármint mi? Szóval szia Monyos, szia Masszeg! Hello tancsanak össze szépen a visszajelzést. A játéknak akkor nincs, amikor kikattintok belőle, nézd. Hát kattintok OBS-be, akkor elkussol. Az még rendben van. Most kicsit kikattintottam a játékba, hogy halljam a saját gondolataimat. Szia Csüszi! Hello! Hello! Aztán ja, így... mondjuk az, hogy volt frissítés. És nem mutatott problémát az OBS. Szóval azt gondoltam, hogy meg tudja jegyezni azt, hogy egy felhallgatóm van, és kemény egy mikrofonom. De nem, a frissítés általában ezt az input voice-ot, meg output voice-ot elrondja. És akkor egyesével mindig meg kell neki adnom, hogy hello, amúgy van egy fejhallgató, aminek a neve X, meg van egy mikrofonom, aminek a neve Y. Nem baj, megtörtént. Örülök, hogy itt vagyok. El se tudjátok mondani, hogy milyen boldog vagyok, meg energikusnak érzem magam. Most így. Így pont tegnap mondta nekem Okami, hogy olyan rég streameltem már, és hát igen. Szerintem már akár már egy hete is megvan. És rettentően kellett a pihi. Nem miattatok, úgy unblock, meló mellett csinálom ezt ugye hobbiként, szóval azért éreztem már, hogy kéne így a pihi. Erre feltöltöttem, itt vagyok. És mint láthatjátok, egy nagyon-nagyon jó helyiségben vagyunk, ami a Director's Office névre hallgat. Úgyhogy vissza is megyek a gamebe. Hallani fogjátok a csodálatos zenét. Én kicsit azért halkítok rajta, hogy már magam oldalán lehet nektek talán kicsit halkabb lesz, de remélem nem sokkal. Jöhettek abba, hogy itt már nagyon csicsás iroda. Ó, itt van egy lovakszobor. Elég ijesztő. És itt vannak ilyen betűk, de ezt eddig csak távolról néztük. A gépet már néztük közelebbről, az összes többit azt szerintem most nézzük úgy igazán először. Ugye ez a kis vizet aztán csapatjuk. Mi? Nem is igaz, fú te! És erre mondanék valami szépet, de inkább skippele. Az, hogy ti fáradtak vettek, én azzal sajnos sokat nem tudok csinálni, de... mondjuk azt, hogy tartom a frontot. Jaj. Jön a kezébe valami csúzli. Nem tudom megnézni. De, tényleg egy csúzli. Oh, short spear. Ezt amúgy tudom kombinálni is, csak így... szomorú, pedig megpróbáltam valami. Ugye ebben van valami? Suit of armor. Well, it's not really a full suit of armor, is it? I mean, it's missing the helmet. So what would we call it? I'm not sure. Okay, well, I'm just gonna go ahead. And call it a suit of armor, okay? Suit yourself. Azt hiszem, ez már most a szóviccek napja lesz. Anyway, it got some red paint on the neck and shoulder area. Are you sure it's paint? It could be blood. Hey. Don't say stuff like that. Being in a room with a headless suit of armor is creepy enough. Amúgy tényleg már rajta van festék. There's red paint on the neck and shoulder. Hát igen. Yeah.
Parítja meg valami extrás kötőtű. Azok a szóviccek. Igen, de már is kiégtem. Hello, Paras, hát a fejét meg hol hagytad? What's this? Is it one of those vacuuming robots you see on TV? You at me? It looks like a machine of some sort. Well, is it turned on? Don't think so. Let's see if... No luck. Nothing. Might as well give up. Yeah. Let's go look at something else. We can always come back to it later. Nice. Itt már van valami. This is cheap brandy. Alcohol. This batch shouldn't even exist. So I think it's best if I dispose of it safely with my... I'll be taking that. Na, már úgy kezdik a játék, hogy szóvic is volt, ez inni akar. Cheap brandy. Zero Senior must be a real tight fed if he's stocking this cheap stuff. Might as well be water. Is it really that bad? Well, I'll admit I can't be sure. It's hard to really judge brandy until you taste it. So... Azt hiszem, hogy Thanos nagyon inni akar belőle, de hogy mi? Sling shot. Not the most impressive weapon, but it's simple as hell, and it won't jam like a gun. Okay. So, he's got a spear instead of a sword. This is a really short spell, though. If you look at the tip, head on, it looks like kinda like a diamond. Diamond. I mean, igen. Tényleg nagyon szép spear. Elég rövidke, elég nyeszlett. Ezt hívott a spearnek? Ja, short spear. Jó, igen. Mondjuk. Ez is a neve. Hát végül is a nevével végül is megcsel a jelentés. Úgy arra jöttem rá. Az imént. De tényleg csak az imént. Hogy ez a inventory első ránézésre úgy néz ki, mint egy kéz, aminek itt vannak az ujjai, és akkor veled szemben tart valami emblémát, vagy ilyen pokeballt, vagy hasonlót. Azt nem tudom, miért így jutott eszembe, de kb. Ezt tudnám összehasonlítani, ezt az egész inventoryt fenn. Bookshelf. There's some paint inside it. Na, megint egy tablet. It looks like a tablet. Does it work? No. There's an empty slot on the back, so it doesn't have a battery? Guess not. Then maybe if we can find a battery, we might be able to turn it on. That's coaster screen. It looks like there used to be a battle on it. Shit, itt mi van? Historical Adventure Saga. A Historical Adventure Saga. There are 3 volumes. Ennyi. Fogtunk egy könyvkóbacot és így kiemeltük. Jó. Literature. Vigyük el az összes könyvet, hát ha még itt akarunk élni egy egész emberöltőt. Philosophy. Na! Now you talk my language. Na gyerekek, 3-2 filozófia könyv van itt. De van itt irodalom is. Ezek ellenzem, nem lehet ezeket kinyitni? Bakker, nem. Ismét egy tablet, ezt a játéksorozatot esküdöm a Samsung támogatta, hát nem. Véletlenül se, szerintem a Huawei. Vagy az se, ki tudja. This looks like a collection of literary analyses. Do you think it has any hints to help us get out of here? If it does, we're screwed. I think it's tough to tap before we got through all 4 of those tomes. Ez optimistán hangzik, köszönjük. Na.
I think these are philosophy books. The stuff in here is pretty sophisticated. I mean, basic would get that far. I flipped the first one open and my brain just said, screw this, I'm out. Ez érdekes. Három darab filozófia könyv, az még szív gombózból is. Felhajtottál egy kávét, mielőtt ide jöttél? Hogy így pöröksz? Én azt akarom kinyitni, nem akarom azt a izét, én azt akarom kinyitni. Ezek szerint nem kell vele semmit csinálnom, egyszerűen vagyok. És így legalább tudok. What's this? I checked it out earlier, but I think it's a business card holder. A business card holder. Yeah, it's a file where you put business cards. They all got these weird shapes on the back. I think maybe if you line them up in a particular way, then you will get some sort of hint. Place the business cards in the correct order. By clicking one business card and then another, you can swap their positions. I guess we can give it a shot. De most akkor azt akarod, hogy ezeket line up-olj most. Kezdem el betűrendbe rakni? Erről szól a fáma? Istenem. Na jól van, pörögj haza. Tudjátok mit? Próbáljuk meg betűrendbe rakni, csak úgy fán. A, B, C, C, D, E, várjál, ez álljon. A, B, C, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, T, J, várjál, I, J, K, L, J, T, J, S, A, B, C, C, D, C, J, E, I, F, G, G, H, I, J, K, L, Y, S, I, M, N, N, T, S. Oh. Hát mi bajod van? Ezt most raktam betűrendbe. És még ezt is meg kellett csinálnom. Jaj, hogy sorba kell őket rendezni, mert ad valami mintát. Értem. Úristen. Nem bonyolítottátok ti ezt kicsit túl? Erre ránézek és ráfog a hány inger. Már nem azért. Nem mondom, hogy nem kreatív, de nem lehetett volna egy... Tudom, Zero Escape-ről van szó, de egyszerű puzzle-t berakni, kiégek. Na jó. Csináljuk. Megpróbál megfigyelni mintát, mert szerintem van itt egy 8-as meg egy 3-as valahol. Talán nézd, hogy őket felcserélem, akkor kiad egy mintát. Van valahol egy 4-es is, tehát őket mondjuk fel tudom cserélni szerintem. Őt vele, őt meg ide. De ez hogy néz ki? Miért így néz ki? Ki azért talált ezt ki? Miért létezem? Mi az életérték? Ezeket most megkérdezem magamtól. Ennek így mi értelme van? Amúgy... Ja, igen, merül az aksi. Ezt megoldjuk nagyon-nagyon hamar.
Megválaszolom a kérdésed. Nem. Sem. Hát, látom. Szerintem ő egy 6-os lesz, de... Vagy egy 8-as, de elég nyomi 8-as. Nézd. De ezeket nem lehet elszvappolni, vagy most mi a jó Isten van ilyenkor amúgy? Ugye nem mondod, hogy ezek még meg is vannak fordítva? Ó, de... Aki ezt kitalálta, annak üzenem, hogy bekaphatja. Mármint Hapsci. Ez egy agyfacsaró puzzle. Ez így mi? És miért létezünk? És miért így? Amúgy tudom, hogy eddig nagyon szörnyű ez a puzzle, de... Fura. Nagyon-nagyon fura. Őt át kéne mozgatni ide. Őt ide. Szerintem egy R betű. Tudjátok mi a probléma? Ez az egész actually. Akkor őt ki lehet mozgatni ide? Hát nem nyert. Most szerintem ez egy 6-os akar lenni és fordítva vannak. Akkor őt kéne mozgassam ide. Szerintem még vissza fogunk térni. I don't get it. Maybe you don't have enough information. Hát nem, valóban nem. Is it locked? Yeah, it looks like it. There's anything that looks like a keyhole. There's a diamond-shaped hole in the middle. Do you think we're supposed to stick something? Aha. Kinyitom én ezt. Hold my spear. Hát, kulcs. Hát persze. Ezt ki? Nem, dehogy. Small key. Well, what do we have here? I haven't seen a computer this old in a while. There's something on the screen. Is that a lion eating a hamburger? I really don't think so. I think the lion's got 2 heads. Looks like a monster from Greek myth or something. Looks like it's asking for an ID and a passage underneath the lion. The keyboard doesn't seem to be working though. I guess we can enter anything now. Pár idővonalra ezelőtt ez még működött, miért nem működik most? Tudod mit? Mindegy ez. What is this? One of the training machines you see on late night informations. I think it's a facial recognition device. What? You put your hand on either side and hold your face in front of that lens.
Then it checks your face against whatever it's got in its database. Oh. How did he know that? I'm in the salvage business. Every so often one of these babies shows up. It doesn't look like it's turned on. Yeah, nothing happens when I put my face in front of it. There's something to the right of the lens over there that looks an awful lot like a keyhole. If we had a key, you think maybe we could turn it on? I assume. You already got the key. Try putting in it. Jó van. The light on the top turned on. Looks like you managed to turn it on. Egyébként, hogy telt a napotok? Vagy történt-e veletek bármi? Meséltek nyugodtan. Alright, it's on. Now what? Oh, why don't we give it a face to look at? One of ours? Yeah. None of our faces work. Oh. Face not recognized. Gender mismatch. Oh. What does it mean by gender mismatch? Maybe it's saying that it needs a girl? But there's only 3 of us and all of us are women. Well... Maybe if we dress Quark up like a girl... No. No way. Why don't you dress up then? Miért akarok a kisgyereket lánynak beöltöztetni? Szerencsétlen. No, just thinking about this that making me want to puke. Besides, do you see a wig or makeup or anything around here? How would any of us dress up like a woman anyway? Dude, you totally want to do it. No, I don't. Nothing happened. I just sat in my room all day in bed. Jót olvastál. Hey! Wait a minute. Maybe... Neked van valami ötleted. What is it? Did you have any idea? Well, it can't hurt to try. Yeah, definitely worth a shot. Mit csinálsz? Ugye nem vetkőzöl? How long has he had that in his pocket? It looks like a piece of paper. No, it's a picture. Oh yeah, I remember him looking at that in the infirmary. I guess it's worth a shot. Az igen. Oh my gosh, it's like we're in the villain's secret lair. Didn't think that would happen. I guess the recognition worked. Yeah. Aha, jó. Ez egy okos húzás volt, ezt megnézhetem? So, who is this girl? Hey, stop! Te az Akanénak az apja vagy? Baszd meg, ez Akane! Úristen, ez June! Ez June! Ez June! Jézusom! Te most vagy June-nak az apja? Vagy a nagyapja? De szerintem inkább az apja. Ez June! Az meg ez June! Kiégtem! Vártak, elmentem, jó? Most mondjátok, hogy nem ismerős az a csaj. Biztos vagyok benne, hogy June. Mert az előző játék végén, ült. Így ült a Sigma, nem a Sigmával, bocsánat, keverem a Junpei-jel. Nem tudom, hogy miért. Beszakadtam a munkahelyemen, kiszolgáltam 35 embert, előttem, azután azt most itt vagyok, és neked ilyen volt. Szép, akkor pörögtél. Hú, nekem most pihenőnapom van, szóval szerencsére pihentem az univerzumba.
szereztem múlt hét előtt, ja, szóval majdnem 2 hete 2 új csillagászati lexikont. Már nagyon-nagyon várom. Illetve megrendeltem életem első teleszkópját. Mondjuk ez nem most volt, de már jött az értesítés, hogy hamarosan jön fénypostával, és alig várom. Életem első teleszkópja lesz! Úristen! Ugye nagyok az örömök. Olvassok én is. Várom azt, hogy megjön a teleszkóp. Egyébként fel az univerzumról edukálom magam. Meg ismétlek is, jól jön. Hát azon kívül nem sok, nekem így ez volt a pihi. Aztán most hirtelen délután lett, és itt vagyok. Igen, azt viszont megjöttem, hogy ez most nem lesz egy ilyen über giga mega stream. Tehát, hogy most úgy érzem, hogy azért bírom a streamet, meg lesz, de hogy én arra gondoltam, hogy egy 6, de nagyon max 6:30 körül letenném a lantot. Ezt jó, ha tudjátok előre. Szimplán azért, mert azért úgy érzem, hogy kell fog a feltöltés, aztán lehet, hogy hamarabb is véget ér, azt még meglátom. Azért elkapott a kajakóma, meg ilyenek, de addig szerintem jót fog pörögni a sztori. Már most kiégtem magam. Nem van, én meg most kürtelök, te lusta állat. Hey. Is she your granddaughter? No. Nem az unokád. Ez egyébként tök jó. Ugye? Szerintem is. Who is she then? Fine. You already seen her after all. Her name is Akane. Kurashiki Akane. Hogy tudtam? Tudtam! Miért bukkant fel? Miért van nálad róla egy kép? És hogyha nem az unokád, akkor úris, akkor csak a lányod lehet. Biztos vagy van, hogy a lányod, te állat. I've been looking for her for no, te miért keresed Akanét? Mire kell neked? Egyébként ez a csaj, úristen, nagyon sok élményes érzésem van vele kapcsolatban. Ő volt az előző játékban Zero. Fú, te, nagyon haragszom rá amúgy. Aztán eltűnt, és fú, azt se tudjuk, hogy hol van. Hogy akarod megtalálni? Az is lehet, hogy nem ebben a dimenzióban van. Nem úgy. Why? Because she's his first love. Mi bajod van? No, you got it wrong. You got it wrong. Jaj, ne. Amúgy tényleg, fú, ne. Utálom ezt a jumpit. Egyetértek, tancson az a nope. Eszem ágámban sincs. Ennek a szerencsétlennek a jumpizását hallgatni. Én előbb becézem normálisabban a Junpei-t, mint ez a szerencsétlen csaj. Én azt hiszem, hogy inkább... Én szerintem csak Junpei-nek fogom szólítani, vagy Junnak. De ahogy mind a kettő értelmesebb, mint a Junpei. Aki ezt kitalált, az még rosszabb. Fúj, nem. Amúgy honnan jön a WC papír dolog?
Ennyire szar, vagy... But you can leave that picture everywhere. I don't think I've ever seen you leave it somewhere. And when you don't think already is watching, you talk to it. I've seen you do it. Didn't mark you for a hopeless romantic then. Look, it's not about love, and I'm not a goddamn romantic. Okay. Okay. You don't want to talk about her. I get it. Mennyire érzelmes lett a kenéje róla. This picture in front of the lens. Quark says it's a picture of Tan's first love. I think the name was... Kurashiki Akane. I can't say it. I'd blame Tan for falling for her back when he was younger. She was a cute kid. Aki ezt kitalálta, verték volna fejbe frigiderre. Hát szerintem is. Vagy direkt frigider. Itt a csicsak. Look! Oh hey, there's the helmet for the suit of armor. És beállítottam az OBS-emet. Ebben nincs semmi. Hátulján sincs semmi. Ez csak egy csicsak. Ez nem ilyen jól néz ki, nem? Thomas helmet. There's red paint on it. You must be feeling pretty tired, then. All the excitement can be for someone of your age. Why don't you sit down for a bit? I'm not so old, I need the likes of you worrying about me. That's so? Well, I think I'll just have a seat then. What's that? You think maybe it's an eye watching us? I don't think so. I think it's a target. Like a bullseye? Yeah, you're supposed to shoot it. Shoot it with what? Don't be an idiot. You already got what you need. Hát nem tudom, van egy üveg brandym. Van egy izém, és nincs nálam a spear. De az a baj, hogy a fiókban sincs a spear. Szóval, hogy nincsen vele, esetleg ki tudnám szúrni a Luffyt. Left section has a laser shining across it. Be tudom tenni ezt az meg brandit? Be. Look! The laser beam's bending all around inside the battle. Yeah, it's made of parallelogram. Mi van itt? Haha, now this is brandy. Fear Perrin's 200 years old reserved. You can tell that just by looking at it. I can smell it. That someone's together. Here, just let me have a taste. I don't think so. How can you be so cruel? De van valami festve. Oh, this is the good stuff right here. You already told me that. Oh, did I? Yeah, 200 years is pretty impressive, though. Yes, yes, it is. But again, it's even older than that by now. Maybe it's gone bad. It's probably just like water now. I should drink. No. Oh. Jó, hát tudtuk, hogy te ennyire izé. Hallgass, te ennyire? There's a screen built into the credenza. There's something on it. Starting up. Please wait. What is this? What is it starting? Beats me.
Well, my money says that just means it won't lose. What if you mess with it right now? How about you go have a look something else? Have a look at something else. De nem ide akarok jönni. I tried putting the good brandy on a coaster, but... Odaadom a fejre, tessék. Yes, that suits him. És akkor most... The paint on the helmet and armor lines up, but I can't really tell what's in from this angle. It looks kind of warped. There's a lever next to the chair. Why don't you pull it? What's going to happen? Come on, it's already... Is it really that hard to figure out? You think it's going to go back into the wall? Pull the damn thing and find out. Alright, I guess I should start by sitting in the chair. Can I pull the lever? Oh. Looks like there's something on the table. Is that battery? Yep. Nem ránézni akarok, hanem kombinálni. There's something else. There's a pea paint on the wall in red paint. És akkor ennyi? Ennyi. Shit. Ott is. Oké. Akkor ennyi. If I pull it again, the chair should turn back around, right? Ah, whatever. Not like I have a choice. Én ülnék egy ilyenbe és kipróbálnám amúgy. Looks like you got a tablet to turn on. Look, something showed up on the screen. Enter a 4-digit password. Oh, persze. 4-digit password. Szóval akkor a könyvekkel kell szerintem itt valamit csinálni. Mi most nem kell ezeket csinálni? Amúgy van egy földgömbünk ezzel. Hey, a glob. Doesn't it look like kind of weird? I think somebody glued a piece of paper to it. Let's see if we can get it off. You have found the word map. To view it, visit the file tab in the archive. Jaj, ne, lesz megint egy ilyen puzzle. Ah. Nem szeretem ezeket a képeket. A balloon. You want it, Quark? I don't need a balloon. I'm not a kid. Really? How old are you? I'm 20. Haha, no way. Nem tudom, akkor próbáljuk meg valahogy a Luffy-t szétpukkasztani, mert jobb ötletem nincs. Slingshot. Okay, I'll just use this slingshot to... Hold on. Do you actually have something to fire? No, I guess I don't. What are you going to shoot with it then? With mine bullets. It's called telekinesis, Sigma. Anyway, I figured that will slip your mind like everything else. Here, I grabbed this off the floor earlier. Take it.
This is the key we use to start the facial recognition device. Thanks, man. I guess I don't have to use my special psychic powers after all. Várj meg, engem is. Ezt én sem bírom. De akkor magyarul valamiért úgy asszociáljuk a jumpy-re, hogy ugri-bugri, mert jump az jumpy. Na jó van. Földgömb. Göves föld vagy földes gömbes? Oké, vannak problémáid. Szerintem már elmentek otthonra. Here goes. Aiming. 3, 2, 1. Oh, gyors volt. Nice aim. You got it right in the center. És legalább kiesett belőle valami? Hülye lufiból, vagy nem? There's some red paint on this part of the wall. It looks like I could put something on the wall right next to it too. És mit tudnék ott falra tenni? Könyvek vannak nálam, nem baj? Igen, tudom, hogy valami van a padlón, de nem tudom megnézni. Ez a zavaró, hogy innen látom a lufit. Vagy kipukkad, de nem tudom megnézni közelebbről. Some limp pieces of destroyed balloon. Aha. Bookshelf. Something's off about it. Megpróbálom ezt így piszkálni. Jön a számkönyv. Jön egy H betű. Ez nem jó, pedig van egy A betű fent. Nem tudom, ez mi. No idea what this thing is. És hogyha rábaszok a könyvet, mert mint rárakom ezt, nem tudok könyvet rádobni. Ezeket meg kitakarni valamelyest lehetséges, mert így kijött egy H betű, de nekem ez akkor is fel. And this safe is really big. It's gotta be like $100 billion in there. Otthonra nem mentek el. Just a kid. Maybe they're just hiding something they really don't want people to see. Like some videos. Oh no. Election! I like the way you say that. Let's just open it and find out. I don't think. See? Is it locked? Yeah. There's a circular input panel on top of the handle. It looks like the one on the pressure exchange chamber's door. So if we just do the same thing we did, Akkor előveszem ezt a wordmapet. Egy kifotózom magamnak, és akkor így mellékbe is meg tudom nézni.
És akkor nyitottam itt magamnak a háttérbe egy olyat, hogy képernyőképek, megnyitottam ezt a kis térképet, amit ti is láttok. És akkor ez a kis térkép fog nekem segíteni a puzzle megoldásában, mert itt ugye ilyen színpuzzle lesz. When you click the yellow guide ring, other rings will appear at other points that you can draw lines to. Hoppá. Click one of these other rings to draw a line connecting the two. Repeat this process until you have connected all three pairs. Remember, however, that the lines should not overlap or cross one another. Hé, a szúnyogcsípésekből meg kiolvastad, hogy szórakozol. Szia, Gadzó! Ja, ez jó entry volt, úgy látom. Alright, let's do it. Hát szerintem is. Az a vicc, hogy a narancsot elvileg amúgy nem kéne összekötni semmivel. Fehéret kéne kékkel. Sárgát a lilával. És ez az zöldel? Jó. Kicsit nehéznek érzem. Ez kéne a zöldel. Ez a sárgával kéne. Kékkel már nem fog odaférni a fehérhez, vagy de lehet, de... Aki ezt kitalálta. Ja, értem, hogy csak bennéztél. Jó játékot és napot. Köszi! Kitartást és neked is! Aha, így vágd el a feje. Fú, de nem szeretem amúgy ezt a fajta puzzle-t, nekem ez a halálom. Ez a legidegesítő pontja, úgyhogy ennek... Ennek a lilát kéne elérnie valahogy. Nem tudok ilyen hátsókat még menni? És ezeket elfordulgatni nem, mert nem engedi.
narancsnak ki kell maradnia. Oké, ezt kitaláltam még egyszer, ez... Itt az a fő problémám van, hogy... a lilát... sárgával kéne összekössem. És a zöldet meg a magentával. És ezeket kéne úgy összekötnem, hogy ne overlappeljenek. Tényleg léptem a rivedet? Hello, szia! Na igen, igen. Figyeljetek, erről megnézek egy megoldást, és nem azért, hogy csaljak, hanem mert nem akarom ezzel húzni az időt, és azt érzem, hogy valahogy így nem kerülök közel a megoldáshoz. És ez viszont frusztrál, mert... ja. Nézzük. Azt mondja, hogy... ez nekem egy elég agytörő puzzle. Ez a problémám. Ez úgy néz ki, hogy a kéknél ő erre megy, vagy erre. Oh, I see. Lilánál elindul erre. Majd erre megy. És végig fel. Ó, fel.
akkor azt mondja. Szöldel elindul fel. Ez komolyan ennyi volt? Na jó. Utálnak. Már nem titeket, nem a puzzle-t. Fuck. Good job, you did it. Hát guide-dal igen, thanks. Ja, külön guide kell, ez nem baj. Tanulásnak jó volt. Ezt a color térképet a háttérbe bezártam. Na. Let's have a look inside. $100 billion. Hát remélem, hogy lottót nyerünk, bár szerintem nem. Videós. Yeah. És amit kaptunk, az egy véres szarvas. Nagyon szexi. Hát erre én sem számítottam. De szépen nézel ki, Józsi. Józsi lesz a szarvas. Sorry guys. Sőt, hogyha igazából van ötletetek, akkor elnevezhetjük ezt a szarvas fejet valahogy. Belőlem más is lehet a Józsin kívül. Looks like all we got is a binder and a deer. So, a binder. What the hell is this? Is Zero just making fun of us? Nem tudom. This looking at me, Grandpa. Back up, it's just a fake. Nézzed már. Megvan aztán, hogy így megy a plafonra. Vagy falra. Nézd már, milyen kis tokája van neki. Összekenték kicsit Józsit. Vörös lett. A mounted deer. Poor deer. Take a closer look. I think it's just a replica. You mean it's fake? Yeah. That's good to know. You know there's some red paint on its neck. It also got 2 bags on the back of its board. Maybe we're supposed to put it up somewhere? Alright, so there's a binder in the safe. It's got 2 pieces of paper in it. You have found page 1 of the business card instructions. You can review it in the archive. You have found page 2 of the business card instructions. You can review it in the archive. Okay. De szépen visszacsukjuk. És nem látunk semmit. Business cards, page 1. The women are requesting the following positions. Caroline likes being on the left and prefers to be near Bob. Ellen would like to be above Wen. Sophie likes to be on the very right. Kate likes to be next to Michael. Bob, Chris, John... Akkor várjál. Felírom. Fejem ezeket a neveket. Mert úgy érzem kelleni fog. Szarvas neve örök kincs. Nevemától kezd még kinek keze? Nincs. Istenem. Figyelj! Szerintem állj le a kávéról nagyon gyorsan, mert... Vannak bajok otthon. Na nézzük. Ezt a hülye puzzle, aki kitalálta. If it's a deer, then it should be alasztó. Tényleg, hát az őszdémon. Hát akkor alasztó lesz, sajnálom. Az alasztót én bírom. A rádiódémon. Szóval azt mondja, hogy... Oh. Aztán egy kihagyás, alatta van Tony, középen van Chris, utána velem ő mellette John alatt vagy mellett Ian, és aztán Michael. Caroline likes being on the left.
prefers to be near Bob. Ellen would like to be a Bowen. Huh. Sophie likes to be on the very right. Kávé felé, csak kávé a nyúl. Jó, szerintem akkor ugorjunk a businessre, meg előtte ezt tegyük fel oda. Ide. There's red paint on the wall. It looks like there's an outlet right there next to it. Why would somebody put an outlet this high up? Well, it's probably not an electrical outlet. What is it then? I think you're supposed to insert something into it. Like what? Maybe the deer? Yes, that's it. Remember how there are two pegs on the back of the mount? I bet they fit perfectly. Give it a try. It looks like you were right. Most már kivertünk valamit a betűkből, nem? Hell. Hát igen, ez is szerintem is egy hell, de hát nem tudok itt mit csinálni. Hagyjál már a hülye konzolnal. Na, mit akarunk csinálni? Igen, ezt szeretném csinálni. Ide egyébként kell tenni valamit, tegyük le ide a tabletet, vagy nem kell véletlenül sem. Igen, a business cardok. Hát akkor ezt teljesen át kell rendezni. Jó, legteljesen visszatelte, de azért még megnyomtuk párszor memóriáját. Még visszamegyünk. Csak azért, mert ez nekem furi. Én ezeket kifotózom magamnak mind. Ezt így megjegyzem, lefotózom. És akkor külön megnyitom magamnak izéből, a screenshotokból. És megoldjuk. Szóval először azt mondja, hogy Bob legyen itt. Ez volt ugye a könyvben. A John az legyen itt. Tony legyen itt. Ian itt. És Michael itt. Aztán Bob jó helyen van, Chris és Joe jó helyen vannak, Tony jó helyen vannak, jó helyen van. Szökre ez a... Nyami Caroline szeret bal oldalt lenni. Két meg szeret Michael mellett lenni, de támasztjuk el. Sophie jobb oldalt szeretne. Anne Bob közelébe szeret lenni. Ellen szeret Sophie. Nem. Ellen szeret Anne.
Oh, hát megoldottuk. Ezt szeretem. I think this is right. Then let's look at the other side. Maybe the shapes looks like something now. Okay, let's have a look at the back of the business cards. Book 334. It says book 334. What does it mean? Well, a book is a bunch of pieces of paper that are bound together with... I know what a book is. So it says book 334 on the backs of these cards. I wonder what that means. I don't know. Wait, I don't think you need to move the box around anymore. Remember? Back of the business card said book 334. So if that meant to arrange books in the order... Oh, yeah, I guess I already did that. Megszerűen azt a szimbolomot itt. The laser beam is making a parallelogram in the band button. Ez nekem nagyon fontos. Hogy ezt várja csak. 3, 4. Nem. Fordított beszélt. Megpróbáltuk. Nem akarok, nem akarok bírni semmit. Hogy? És itt már tudok bármit csinálni? Nem. Úgy értem, hogy ott. It says it's still starting up. However, we can't do anything with it right now. Az jó, mert az jelszót vár, az is jelszót vár. 5 már egyszer kinyitottuk. Várjál. Üljük vissza a székbe. Csak ennyit mond, hogy hell. Akkor legyen az a jelszó, hogy hell. És azt mondom neki, hogy hello. És ezt mondom, hely. Nem. Nem poén. Jó volt. Is it a farmer complete with helmet? With the helmet on the paint of the armor and helmet looks like an mounted deer. The paint on the deer and the paint on the wall fit together to make what looks like knee. Bookshop. The paint on the bottle of brandy matches up with the paint on the back wall to make an H. But what very easy it has. On our computer, the keyboard doesn't seem to work, so we can't really do anything. Mit szólnátok, hogyha végignéznék egy guide-ot? Az a baj, hogy nem tudom, hogy mit kell csinálnom, tehát hogy innen szerintem mindent elvettünk. A könyveket már nem igazán kell bántani. Úgyhogy egy kis pillanat. Megnézzük, hogy mit tudok itt tenni.
Muszáj vagyok sajnos, és elsősorban mert nem csalni akarok. Csak ezért, úristen. Ugye megtaláltuk a dírt, megcsináltuk a business card puzzle-t, a könyveket megasszisztáltuk, felraktuk az őszfeját. Hát igen. Valahogy előkerült Ekenének a képetentől, becsaptuk a szenzort vele, vagy az arcfelismerőt pontosabban. Megszereztük a páncélfejét, kibukköztoltuk a Luffy-t, megszereztük az aksit a tablethez. Megvan a jelszó. De ez fáj. Tudjátok, mi volt a jelszó? Nem hell, hanem help. A jelszót kerestem. Ezt is guide-dal csináltam, ehhez is guide kell. Mert nem esik le. Nem rágod a számba elég. Good work, hát nem. Ez nem good work, ez good search. Take a look at the screen. What's this? Looks like a password for the safe. Excellent. Now we can open it. Safe Director's Office. Nem, az összes safe kód megvan, az szép. Azt mondja nap, csillagnap. Should we just punch in the password? Why don't you try and find out? Good job! It opened. Good work. It looks like it's empty. It looks kind empty this time. There's only 2 things in here. First we got the AB room key cards. Oh, this must be the star cards they were talking about. So that's 2 of them. You guys take one and I'll take the other. Right. We're a pair, so we only need 1 for the 2 of us. And the other thing is the key as usual. Now we can get out of here. This is the key from the safe. It should open the exit. Oh. Great. No point sitting around. Én egyébként kíváncsi lennék, hogy jutok be végre abba a gépbe. Meg azt sem tudjuk, hogy micsoda. Hiszen félkésznek érzem, de nézd, még ott is van valami. It changed. That looks like a puzzle. Azért, majdnem elmentünk, mint egy puzzle-t. It's a silhouette puzzle called the Tangra. Move or rotate the triangles and squares to get the shape you need. Pressing the rotate move button will allow you to switch between move and rotate mode. You can rotate a piece by dragging it while in rotation mode. Dragging it will in movement mode will move the piece in question. Once you made the shape you want, press a check. I have no idea what that is. Ez egy geometriai puzzle kell lenni. És azért mutatta a paralelprogramát, mert azt kéne kiraktom.
Remélem, hogy... Na nézzétek, hogy itt visszamegyek. Akkor itt ugye van egy paralelprogram. Ez. Laser beam is making a parallelogram in a brand background. Azt kéne leutánozni, de... Ezt itt teljesen el tudom mozgatni. Nem tudom valahogy így kitörölni az egzisztenciából, amúgy. Ebből kéne paralelprogrammát csinálnom. Várjál, egyetem. Nem elég, hogy csak kis paralelprogrammákat csinálok. Vagy nem? Atyám. Vagy mindegyikből kockát kéne csinálnom. Amúgy ez most lehet hülyén hangzik, de hát megpróbálom. Szóval, hogy annyira nem tudom, hogy mit tegyek néha, hogy csak így elkezdem valahol, azt lesz valahogy. Nem hiszem egyébként, hogy több különböző formát kéne kiraknom, illetve nem is lehet, mert ezek nem tűnnek nekem full egyenlőnek. Illetve igen, szerintem kicsit el is pakoltam szegény szelő, valahogy így illeszkedne. De nem tudom. Érdekes egy puzzle-ről van szó amúgy. És még én magam se értem, hogy miért akarna a játék több különböző formát. De megpróbálkozunk először a legőrültebb technikával, aztán meg a legjobbval. Szépen, de biztosan kiszűrjük azt, ami kell. Egyébként nem tudom. What should I do? Itt, ezen a ponton én szerintem átváltok easy-re. Szia Nitro! Viszú! Átváltok easy-re, I'm sorry. Ennél az utolsó puzzle résznél pont, mert nem hiszem úgy, hogy ki tudok rátok jönni így egyben. Mert ugye ebből én, hogy a izébe csinálok paralelprogrammát, mindenki rá is erre viszont. Hát. Picit így játszotáltam, meg olvastam a kis csillagász lexikonjaimat. Várom a teleszkópon, már jött az érdesítő, hogy valamikor a napokban jön, szóval szerintem valamikor a héten ez így kisétál. Telúság voltam, hogy rendeltem, és úgy várom, és a többi. Aztán hirtelen délután lett, és itt vagyok. És most ebből a négyzetből, vagy hát formákból próbálunk meg egy formát kirakni, de igazából egyetlen egy formát láttunk egy másik puzzle-be. You know what it's supposed to look like, right? A parallelogram. That's the shape the laser makes the brandy battle. I'm supposed to move these triangles and squares around. Naturally, it's supposed to look like the shape in the battle, right? Tehát van itt egy lézer, ami egy üveget megvilágít, és van itt egy paralellogramma. És ezt az elnyújtott csodálatos formát kellene kis négyzetekből, meg háromszögekből megcsinálnom.
Úgyhogy kicsit szivatnak a puzzle-ök, úgy érzem. Főleg már nem tudom, hogy most... Hogy csinálom ezt meg 2D-s izékkel úgy, hogy térhatású legyen. Tehát, hogy most... Paralelogramát... Várj, lehet ezt elforgatom magamnak, és akkor megnézted. Ezt a formát, amit itt forgatok, ezt a gyötrelmet itt kellene ennek a formának a felhasználása, meg az összes többinek a felhasználása megcsinálom. Próbálj meg azt, hogy a csúcsait csinálod meg. Várj, ezt esküszöm kiragasztom itt ilyen izének. Ilyen guide-nak. Tehát akkor ez úgy néz ki, hogy... Az a baj, nem tudok tényleg gondolkodni, érted? És... Nagyon... Én ezeket nagyon nem szeretem. Csináljam meg, hát... Egyébként mondasz valamit. Az a ment... Már... Izé habci. Na. Hát itt van valami olyasmi. Várjál. Kapcsolok? Tehát vagyok. Amúgy szerintem négyzet... Izét csinálok belőle szerintem... Izén téglalapot. Szóval még mindig nem paralellogrammel, de már... Hát alakul. Bár végül is. Kind of. És ezt befordítom. Ja, hogy úgy gondolod, hogy... Ezek a sarkok? Amúgy ha nagyon nem megy, akkor itt is szerintem guide-szok, mert már persze úgy is megcsináltam, csak nyilván kicsit azért szégyellem is, nem azért, mert hú, de nagy kemény elvárásaim vannak magammal szemben, csak nyilván legelsőbb, hogyha ezeket magának oldja meg az ember. Szóval egyelőre még így próbálkozom vele, de ha nagyon azt vélném felfedezni, hogy nem megy, akkor mondom azt, hogy jól van. Amúgy elég érzékeny, nem csak az egér, de maga ez az és nem mindegy, hogy hogyan forgatom. Igen, háromszögek. És igen, tudom, hogy ez már most nem egy paralellogramma.
Na ezért szerintem még nézek egy guide-ot. Mert nekem ez így nem áll össze. Ez a tipikus a fantasy. Nézem, de nem esik. Megnézem, hogy más nagymester hogyan csinálja. És felvállalom, hogy nekem a térlátásom ebben nem a legjobb. De amúgy az emberke, ettől kicsit a guide-ot nézem, azt csinálja, hogy így forgatja az fő háromszöget. Tehát, hogy ő fogja. Az a baj, hogy látom, hogyan lehetne összerakni, csak magyarázni nem tudok. Nem baj, hát ne is okold magad, hát most ez ilyen. Én is tipik így szoktam így ilyen cipőbe járni, hogy ez a... Valamit én is látok, de nagyon fragmentáltan. És így... Én meg összerakni nem tudom, tehát így jó kombó vagyunk szerintem. A homie az azt csinálja, tehát az emberke, akit talán ezt a guide-ot néztem YouTube-on, hogy először kiragadta ezt a nagy háromszöget, és lehet, hogyha kicsit nektek meg magamnak is magyarázom, akkor legalább megtanulom ezt kirakni, és hát ha magamat is tanítom most. Használjuk akkor erre a streamet, legyen kicsit edukatív. És szóval ő kiragatta ezt a háromszöget, elforgatta erre, aztán hozzányúlt ehhez a háromszöghöz, elforgatta így. És aztán... Forgatta még egy darabig, mint a ringlispírt. És ezt a két háromszöget úgy forgatja, mintha valami vonalzó lenne. De miért? Mit próbál belőni vele? Ha kétszer hallottatok egy kicsit a videót, akkor semmi gond nincs. Én voltam. Szóval ő azt mondja, hogy úgy forgatja ezt a két háromszöget, hogy ők nagyjából megcseljenek. Igen, most egy kicsit amúgy nem nézem a chatet, de igyekszem. Úgyhogy bocsánat, aki esetleg pont így ír. De azt mondja, hogy ő elmozgatja ezt a kis háromszöget, ami itt van. De hogyha megfoglak, mozogjál már. És elvileg ide pakolja. Én úgy veszem ki. Igen. Azt úgy oda. És... forgatja ezt is egy darabig. Eléggé szemben amúgy a csávó. De az a lényeg, hogy ez fogja. És amúgy azt csinálja, hogy beforgatja. És éleszti. Egyébként tényleg írtóérzékeny is az egér, meg ez a izéke is könnyű elforgatni, vagy egy könnyű túlforgatni. Meg inkább precízebb vagyok. Csak nézzek a végeredményt, és abból szerintem ki tudnád rakni. Amúgy mondasz valamit. Én mazochista vagyok. Amúgy igen, megvan. És mondasz valamit. Látod? Én már feladtam.
Nem adom fel egyébként. De fáradni fáradok. Na, hát úgy, na, hadd mozgassalak titeket, léci. Úgy. Elég nehéz őket megragadni ezt. Úgy nézünk ki. Őt így forgatom. Őt derékszögbe. Így. Őt így. Őt meg így. Akkor ő ide kerül. Ő mindjárt ide. Nehéz téged mozgatni? Te ide. Te ide. És te ide. Nem tudom, mennyire kell tudod, hogy érintkezzenek ahhoz, hogy meglegyen a forma, és azt mondja, hogy nem féld. Én meg ezt még egyszer biztos ki nem rakom, úgyhogy próbálom minél precízebben, jobban megcsinálni, hogy ne szóljon be esetleg a játék. De ugye azt nézem, ha már nagyjából megvan a paralelogramma, akkor is elfogadja neki, szóval akkor én ezt itt meg is állítottam, és akkor megnézzük. Oké, elfogadta. Hát, én még káhidok emberen, vagy hangyala. How you do it? Google. Istenem. What do we get? There's something on the screen. EELP. Szerintem az volt a jelszónak a másik része. Köszi. Meg a segítségét is. Az volt a jelszó másik fele. Azt mondom, menjünk innen, fejezzük be ezt a szobát. Traumát okozott. Na, menjünk. Esküszöm, pörgessük ezt a itt. Fösse, az, fösse! Aj. Itt se vagyok. Lássunk világot, vagy nem tudom, bármit. A Directors Room-on kívül most bármi jobb. Mik voltak azok a karok? Miért mentünk el csak úgy mellette? Na mindegy. No! Damn it! What's wrong? I left something in the director's office. What was it? The picture. Ugh, how could I forget it? Oh yeah, we must set it down after you use the face recognition thing. Yeah, I'm going back. You two go on ahead to the warehouse. I want to come with you. Me too. Nah, that's fine. Why don't you head back to the warehouse, Sigma? The others are probably already waiting. Alright. See you two later then. Right. Bye, Mr. Sigma. I watched them jog toward the blue door. And then they were gone. Guess I should be getting back then. Én tovább erősködtem, és mentem volna, de... Érdekes. Az is érdekes, hogy a legelső szerelmének hívta az idős csávó azt a kislányt. Ez eléggé furi volt. Mr. Sigma? Igen, egyébként tényleg olyasmi a kiejtés.
I stepped into the warehouse to find all the other teams already there. Kay and Luna, Fi and Clover, and Dio. The moment Dio spotted me, he dashed over to the rightmost AB room and slid his card through the reader. Anyádat. Mármint Hapci. Most muszáj volt elindítanod? An ambidex gate had 45. Tudom, 45 percünk van szavazni. As he turned to look at me, I swore I saw a flash of a smart green. There. Happy? Elmehetnél az izébe. This time I waited for you to get back before I opened it. Aha. Hát végül is true. Most nem a hátunk mögött nyitott meg egy szavazást ez a szemétláda. És vissza tudtunk érni. Ez lehet az idővonalak egybefonódása miatt You van. see? I can be considerate. Persze. Nekem meg tollas a hátam, nem? Oh wait. A Tan and Quark aren't here. Yeah, where are they? I guess they forgot something back in the room we found. They ran back to grab it real quick. And they'll be here in a few minutes. No big deal. Melyik flowchart részen vagyunk itt? Jó, akkor talán itt még lesz valami. While we waited, we exchanged information about the rooms we investigated. Unfortunately, none of it seemed very useful. None of us had found anything, and we were no closer to unraveling any of the increasing number of mysteries we were faced with. With that discussion exhausted, we sat down to wait. Szerintem nagyon eltűntek Quarkék. Vannak problémák szerintem. Before long, 20 minutes had passed since they opened the door and Tan and Quark were never in sight. Don't you think they're taking a little long? Yes, I'm getting worried. Én is aggódom, most hova tűntek megint? Velük kellett volna menni a Sigmának. What if something happened to them? I'll go have a look. Then I shall accompany you. Hát te inkább maradj itt. I'll be fine by myself, it's not that far. Just don't look into the abyss too long, or you might become a monster. That's, I don't think. Okay. Look, I'm just going to the director's office. I'll be right back, no big deal. Right, see you. I give a quick goodbye wave and step out of the warehouse. Előre félek, hogy mit fogok látni, mert nem számítok semmi, nem tudom, hogy mit fogok látni, de szerintem az nem lesz jó. Nekem van egy ilyen bajos megérzésem. Túl sokáig tart, hogy a gyerek meg a nagyapja az így eltűntek. Ha már dráma lesz, én nem tudom, mi lesz. Director's office. Hát itt nincs senki. És eltűnt a kép. That's odd. There's nobody here. The picture's gone though. Tan and Quark must have been here then. I laid out the floor B map. They must have taken the door that faces the warehouse. After that they probably went through the warehouse and out the blue door to the elevator. Yeah, that's a much shorter route. On the other hand, I came through the red door, which is kind of the long way around. Looks like we managed to miss each other perfectly. Well, this was a huge waste of time. Might as well head back, I suppose. I'd packed up the map and was headed toward the door when there was a light on where there hadn't been a light before. What? Why is that thing on? We messed with it earlier, but nothing seemed to work. I felt a sudden wave of inexplicable, nauseating dread. The light stared at me. I swallowed and edged cautiously toward it.
The machine was in arm's reach now. I stretched my hand out over it slowly. Te ki vagy? So, you finally made it. Hát te meg ki vagy, és te hogy nézel ki? Te idős csávó vagy. Valami fura szemmel. Mi ez a steampunk szerelés? Ez szerelőgatya, vagy nem is tudom, bilincsekkel, láncokkal. Miért van rajtad kesztyű? Ezzel a kezeddel takarítasz? Miért van rajtad karperec? Sok a kérdés. No, you're... I am Zero. Te vagy Zero. Így nézel ki, azt hittem, a normálisabb külső vagy de... Nem gondoltam egy ilyen steampunk senkire, mármint Jó a stílus, csak érdekes és fura. Ez Zero. Ezt így hogy? I was the one who brought you here. Ezt nem hallottam jól. Tessék? You undoubtedly have as many questions for me as there are stars in the sky. Miért van ilyen fura beképzelt hang? As you can see, however, this is only a recording. I will therefore be unable to directly answer any questions. Ask if you wish, but I cannot respond. I considered taking a swing at him, but decided that was spectacularly futile and kept my belt faced at my side. Now, where to begin? There are many things I wish to tell you. But unfortunately, our time is limited. As such, the information I can provide is also limited. I have chosen two things of great importance to tell you. First, I will tell you about termites. Mi van? In retrospect, I suppose that's a rather odd thing to say. I imagine you look rather bewildered right now. Perfectly understandable. The person who kidnapped you and threatened you with death is lecturing you about insects. I suspect it hardly seems fair. Nonetheless, this is very important. In a way, it will determine your fate. Tudjátok, mi az érdekes? Végre egy olyan idővonalon vagyunk, ahol a Quarknak hívott kenyérpirítós kisgyerek, az végre nem betegedett meg, nem akarta magát megölni. Nem bántotta a saját nagyapját, nem fagyasztottuk le, és nem fejeztük egy kriopódba, és tartottuk altatva a gyereket, tehát így bekábítva. Végre a nagyapjával is tudtunk beszélni, egész jó fej volt, végre megcsináltunk egy puzzle szobát. Erre a gyerek meg a nagypapi fogta magát, valahol meglógott, azt se tudjuk hol vannak. Elkezdődött egy szavazás, amiben még kb. 25 percünk van a játék szerint szavazni. Ha nem szavazunk, akkor kinyíródunk, tehát meghalunk. Ebben a helyiségben voltunk. Itt járt a nagypapi meg a gyerkőc, az unokája, az Quark. Így elkerültek. Bocsi! Szóval, hogy elkerültek minket, és ehhez képest így fogócskázunk, meg most itt van ez az öreg vénember, azt kioktat minket bogarakról. Ezt így fel tudjátok fogni amúgy, mert én már így nézek, hogy ez így mi? És ezt így miért? So I ask that you listen carefully. Na mondjad. Have you ever seen a termite mound? They are splendid structures. Some might even call them works of art. Termites are natural architects, and their mounds are both structurally sound and make excellent use of space. So, are they following some sort of plan as they build? Are there termite blueprints detailing which room goes where? No, of course not.
Each termite is simply an oblivious cog in a tremendous machine programmed by millions of years of termite DNA. It is doubtful an individual termite has any idea what its contributions are helping to create. But a human does. We can appreciate the elegant forms of their alien cathedrals. We can see the simple beauty of their perfect functionality. We can understand the splendid planning of their structure. In other words, only an intelligence of a higher order can understand the beauty of what the termite builds. Now, consider humans. Why are we alive? Why do we love and give birth? Why do we create? From where do our cultures spring? There are many theories, but no one knows the truth. We are oblivious cogs in a tremendous machine programmed by millions of years of human DNA. No doubt you see now what this analogy is supposed to illustrate. Yes, I mean to say humans are not different from termites. We trudge through our lives with no greater understanding of our ultimate goal. You might say we don't understand what we're building. Only an intelligence of a higher order than ours can understand what we're doing. Ez kicsit ilyen altruisten hangzik és furán, hogy az embereket a termeszekhez hasonlítjuk, meg azt mondjuk, hogy a termesz nem tudja, hogy mit csinál, csak egy több millió éves DNS minta alapján dolgozik és építi a kis fészkeit. És hogy csak a termesztől nagyobb intelligencia tudja megérteni azt, hogy milyen csodálatos dolgot is végeznek, és ugyanígy van a Istennel meg az univerzumban ez a csávó. Ami szerintem érdekes, ad hozzá egy furaságot, tehát kellően beteg szerintem az író. De szerintem az ember nem is tudja, hogy mit csinál, de ugye hajlandó magának egy gólt adni, tehát az ember ő nem azt mondja, hogy egy sorsa bízza magát, és nem tudja, hogy mit épít. Igenis vannak kisebb célja, és sőt vannak nagyobbak is, és van, aki van azon az intelligens szinten, hogy ki tudja magának tűzni, hogy tényleg mi így az élet célja. Van, aki boldog akar lenni, van, aki családot akar, van, aki egyedül akarja leélni az életét egy villába artistként, és nagyon sok képet akar csinálni, és múzeumot csinálni a házából, és azt, hogy a kis festményei vigyék így a legacy-ját, és szerintem ez egy érdekes topik egyébként. És szerintem, hogy így van a nálunk intelligensebb forma, most beszélek itt általánosságba véve akár üllényekről, akár istenekről, én valahol ateistának gondolom magam, tehát én nem hiszek így nagyon istenekbe. Ugyanakkor hiszek, hogy van nálunk nagyobb rendszer. De én azt sorsnak hívom, és azért a sors is olyan, hogy megkérdőjelezhető. Szóval hiszek benne, valamelyes, de nem vakon. Hogyha túlzottan egy dologra támaszkodok, ami a hit, vagy egy dologra, amik a barátaim, vagy bármi, szerintem az hosszú távon nem vinne sehová, hanem hosszú távon szerintem kiégetném a barátaimat, illetve szerintem amennyire tudok hinni dolgokba, tönkre is tenném a magam hitét előbb-utóbb. Mert hogy mindent arra alapozva nem lehet szerintem élni. De nem tudom, hogy ti ezt hogy gondoljátok, vagy tudtatok-e követni egyébként. Imagine how we might look to such an intelligence. We may be building some structure so perfect and elegant, we can't even perceive it. Igazából eleve az is egy false statement, hogy most építünk valami szépet és jót. Szerintem ez a tökéletességnek az illúziója, hogy
építünk majd valami nagyot és szépet, és egyszer mi is tökéletessé válunk, mert olyan hibások vagyunk, mert szerintem hülyeség. Szerintem tökéletesek vagyunk úgy, ahogy vagyunk. Szerintem az ember a maga nevében igenis egy kicsit multidimensionálisabb lény, tehát nem csak egy öntetű. Azt most direkt vonatkoztatok el attól, hogy tényleg vannak szellemnek sötét emberek. De arra gondolnék főleg, hogy vannak igenis normális emberek, akik néha olyanok, mint a sétált csillagok, hogy így tényleg így ontják a pozitivitást magukból, és tényleg azt érzed, hogy egy ilyen magasabb szellemi szinten vannak legalábbis. Megnyugszol mellettük, felemelnek és így visznek téged, mint a nyári fó alatt. De lehet, hogy csak én kalandozok most el nagyon. Nekem ez a véleményem arról, amit Zero mond, és kb. Az ő. Részben egyetértek vele, de mégis azért az ellentétét gondolom annak, amit ő állít. Whatever it is, we've likely been building it on a dimension just above the ones we know since time immemorial. If we are like the termites, then what we've created is almost certainly something of tremendous beauty. And you are about to catch a glimpse of it. Or have you already? Well, that's enough on that subject, I think. Consider what I've said. Ennyi? Ennyit akartál mondani? Now, let's move on to the second topic. Azért. It is somewhat more immediately meaningful to your life, and, in fact, the lives of several billion other people. I realize this is rather sudden, but I have a password for you. Oh, no. It is the password to disarm the bomb, numbered 1. Bomb? Are you ready? I will only say this once, so pay close attention. The password to disarm the number 1 bomb is BQZ Bocsi, kifotózom. RGJ Kifotóztam. DXR. I had no idea what he was talking about. What bomb? Was he saying there were bombs too? If he guessed that at my future confusion, show no sign of it. That is the last of the information this message was meant to convey. Before I go, however, I have a warning. You cannot tell any of your companions what you heard or saw here. If you do, you will be penalized immediately. Undrító. I hope we will meet again someday. Remélem nem, ha megjön, akkor remélem, hogy te leszel a föld alatt, már mint remélem virágos láda lesz belőled. We would have much to discuss. Undrító. Wait! You can't just put all that crap and disappear. I found myself yelling at empty air. The hologram had disappeared. What kind of an idiot does he make me for? Termites? Other dimensions? How could that have anything to do with kidnapping us? Oof. I kicked out at a nearby chef. 10 minutes remain. On all players, please enter your votes. If no vote is recorded before the deadline has passed, any non-voting parties will automatically ally. Okay, siessünk. Okay, I need to get back. Not like there's any point staying here. I spun around and ran out of the room toward the warehouse. És hol vannak tenék? Szus. Grandpa! Look! Mr. Sigma's back! Took you long enough. Where are the others? In the AB rooms. They went in already? Yep. Why didn't he too? Have you been waiting for me? Yeah!
Grandpa said there was something he had to tell you before we voted, no matter what. Ah, okay. Nothing that significant. Just wanted to tell you we're going to choose ally this round. That's it. And you had to tell me that no matter what? Seems kind of pointless. I mean, where's the chip? You can promise whatever you want. True, but we've got something to back it up. Just hear me out. Okay, go ahead. Quark and I both have 8 BP. We're already on the home stretch. So what do we need to get to the magic number? Well, we need you to choose ally. If you do that, it doesn't really matter to us what we pick. You'd get to 9, whether you got 2 or 3 points. Exactly. That being the case, we don't have any reason to betray you. And if we both choose ally, we both gain points. True, but you must have considered that I choose betray. That would mean you choose betray to protect yourself. That's why we're telling you we won't choose betray. Mm-hmm. Can I trust you? Of course. Na, de körülötte egy szél szerintem. Alright, tell me one thing. Let's say we do this and both ally, everybody gets 2 points. That means you and Quark will have enough to leave, which is great for you. But I'll be stuck with a massive 5. How do I know you aren't going to just open the number 9 door and leave us in the lurch? I can guarantee it. I can give you my word. I will not open the number 9 door, even if I have enough points to do so. Hello, köszi előkötrú. I swear it. We aren't going to abandon everybody else just so we can escape. Na, cuki, szívecskét kaptam. I swear too. I promise. Pont lemaradtál egy lektörről. Megjelent egy hologram, előadást tartott nekünk termeszekről, és hogy mit építenek, és hogy a termeszek nem is tudják, hogy mit építenek, de egy náluk nagyobb intelligencia tudja csak felfogni és elmagyarázni szavakban, hogy mennyire szép, strukturált fészkeket építenek, és ezzel az analógiával jött a hologram, és hasonlított minket, mint embert a termeszekhez. Hogy az ember is hasonlóan működik, hogy nincsenek így nagyon céljai, nem tudja, hogy mi az, amivel hozzájárul a földhöz, a világhoz, és mi az, amit épít. De van egy sokkal nagyobb isteni intelligencia, ami ezt tudja, és így ilyen tök holisztikus volt, meg fura az a hologram. De az volt az életem eddig legfurább dolga, amit valaha visual novelben láttam. Szóval igen, meg volt a mai filozófia lecke. Man. So, all you got is a promise. When I make a promise, I keep it. Jó, megpróbálom én is tartani. Trust me. Jó. Please! Jó van, nyugodjál már le. You've gotta trust us! Yeah, sure. Alright, fine. I trust you. Bocsi, ezt itt átugrom, ez az akászos szavazásos. We're counting on you, Sigma. Pár percünk van csak szavazni. Pontosabban 2 perc. You gotta choose ally! You promised! With that they turned and ran into the AB room second from the right. I guess I should get moving. Akkor menjünk be, szavazzunk az allára. Remélem jót választunk vele. Azt mondjuk a start. One minute. I had a decision to make. Should I trust Quark and 10? Well, I could believe they were telling the truth and still betray them. That would bring my BP to 6. I'd be that much closer to 9. And choosing betray would guarantee that they wouldn't try and escape without the rest of us. Betrayal seemed like a safe bet, but... Please! You've gotta
trust us. You've got to choose ally. You promised. Then I could betray easily enough, but Quark? What the hell I was going to do? 10, 9, 8, 10 7, másodperc van, ugye 6, szavazni. 5, 4, 3, 2, 1. Hello. Azt mondom, hogy betartom az ígéretem én is, feltéve, hogy tegnap mennek el. Round 3. Result. Thank you. Amberdex. Azt mondta igazából, hogy mindjárt kimutatja, kivetíti az eredményeket, és majd nézzük meg ezt a táblát itt. Nézzük. Result, please. A választóktól függően lettek lebomva vagy hozzáadva pontszámok mindenki korporát pontjához. Mindenki bitréjelt. Mi meg arra mentünk, hogy online. Shit. Points, please. Hey. What the hell, guys? Why you betray me? Quark had nothing to do with this. I made the vote. Grandpa. Alright, fine. Why you break your promise then? I only promised you one thing. We wouldn't open the number 9 door, even if we got 9 points. Értem, akkor... Megnézem, hogy tudunk-e most időt ugrani. Sigma helyben csinálnám. Akkor menjünk vissza és betray. Legspontánabb időugrás ever. Ha nem tetszik, ugrunk. Na. Hát de akkor újra. Ó, várjatok. Néha így valamiért megteszi a felhallgatóm, hogy kikapcsol, és most kicsit kikapcsol, de visszanyomtam. Úgyhogy no paramore, van hang, és lesz hang. Na szóval, azt mondom, hogy kicsit beleszekerek, ami csak kattintásra lehet. Mindjárt elkezd visszaszámolni, és akkor eláruljuk őket. Komolyan mondom, átvertek, érted? Átvertek. Mindig ezt csinálja a játék, mindig rávesz, hogy legyek kedves, nem leszek kedves. Most már nem. Akkor elárulom őket én is. Nagyon jó, akkor siessünk. Én is köszönöm, hogy részt vettem ebbe az izébe, cirkuszba. Na most nézzük meg az eredményt. Most jó lesz, úgy érzem. Results from please. Na, akkor nézzük. Tessék. Points, please. Na most mi van? Hey, what's the deal? Quark had nothing to do with it. I entered the vote. So why you choose betray? Couldn't I ask you the same thing? I don't really think this is the time for a fight, though. Look, Clover's over by the door. What? Oh no. Ez a bad ending. Hogy jutották ki? Kinyitotta az ajtót, az a bad ending. De a csőbe húzták. The number 9 door. Fuck, she opened it. Why? Clover, wait! Fasza. Próbálj meg egy japán ügynökkel leállni harcolni, mert ő az. What the hell do you think you're doing? I'm going to call the others. Persze, call the others. Egy csivatag közepén. Hát, I'll get justice for Alice. Istenem. Megtettük volna együtt, és ehhez képest elmenekülsz egy bad endingbe. Justice? What do you mean?
The number 9 door has been opened. It will remain open for 9 seconds. Time for me to go. No! Please, Clover. Like hell, I'm just gonna let you walk out of here. Leo lifted Clover, his fist raised. Clover easily avoided him and moved toward the door. Goodbye. Idiota. A cold villainous glimpse of her face as she slid through the door. It was a massive face. Nem hittem volna, hogy ez a lény jó betrél minket, ment azért. The number 9. This ends the nonary game. Thank you for your participation. As the game is over, all doors other than the number 9 door have been unlocked. Escape is not possible. Milyen vidám. Please enjoy your stay. Bad ending. Yay! Bad ending unlocked. Na, akkor jön a másik ending. Akkor menjünk oda, ahol ellájoltunk. Itt ugye nyilvánvaló lesz, hogy mi van. Csak itt kicsit tekernünk kell megint. Bad end. Esküszöm. A csőbe húz a játéket, és szórakozik velem. Csak utálom. Amúgy szeretem. Jaj, love-hate relationship. Szóval milyen jól, kaptak 11 pontot. Én kaptam egyet. Ment, lemond kettőt. Points, please. Na jó van. Jó van játék, megjegyzem. Hey, what the hell guys? Why you betray Clark me? had nothing to do with this. I made the vote. Grandpa. Alright, fine. But you break your promise. I only promised you one thing. We wouldn't open the number 9 door, even if we got 9 points. What? So you're not going to leave? Not what I said. Of course we're going to leave. What? Look, see Clover over there? What? Don't tell me. Így is lelép Clover, akkor mi értelme volt annak az izének? Oh no. Jeez. That bitch! Wait. Quark and Tenmyoji have... The words were barely out of her mouth when Ten and Quark ran past. No! God damn it! Aj, de jó, most már hárman lépnek le. Clover, are you really going to leave? Well, yeah. Why else would I open the door? But why? I'm going to go call the others so we can capture Zero Senior. Tenmyoji, are you and Quark going too? Yeah. Sorry about that. Sorry, everybody. So Sigma, happy? I kept my promise. Clover opened the door, not me. Like hell, I'm happy. That's some shady shit, then. You say so. I have to get out of here, and that's that. He's got to pay for what he's done. He? Zero. You mean you know who Zero Senior is? Yeah. No point keeping it a secret now, I suppose. I know exactly who Zero Senior is. What? Végig tudtad akkor, hogy ki Zero, vagy csak bluffolsz? Szerintem amúgy csak bluffol. The number 9. Let's go. Come on, guys. Time to move. Right. Oh, wait! This is for you, Mr. Sigma. Quark held something out. I looked down to see 2 pieces of folded paper. What is this? It's a letter. I wrote it in the director's office before the AB game. Gyorsan akkor ezt elmentem. I wanted to tell you what kind of guy Grandpa is. Oh, So, read it, okay? he pressed it into my hand.
See you later, Mr. Sigma. Then he turned and ran toward the door, Tan and Clover following in his footsteps. I was so surprised by the letter that I didn't even try to stop them, before I could think of anything to say. See you. Goodbye. Kaptunk egy levelet, Quarko. The number this thing as the gate is please. Áttekertük a részt, ahol igazából elbúcsúzik tőlük a játék, és azt mondja, hogy amúgy véget ért a non-honorary game ezen az idővonalon is. De kaptunk egy levelet, ami erről szól. Na, ez már egy új rész. Egy új dolog. Eddig egyik idővonalon se kaptunk levelet. Shit! They're gone. All we can do now is hope they bring help back. Indeed. I agree. I looked down at Quark's letter and slowly unfolded it. His handwriting was still slightly uneven, but he'd filled both pages with writing. I began to read. Na, mi lett, ezt elkezdtem olvasni. Én azt mondanám, hogy lemegyek még kávéért. Úgy érzem, kelleni fog. Meg vízért. Mindjárt jövök. Nem rakom magam várakozóba. Szerintem egy olyan 3-4 hétig még azért visszük a játékot. Szerintem addig kb. Ki is tart ez az ending. Aztán meglátjuk. Mindjárt csiszok.
No is. Na, itt is vagyok. Azt akartam mondani. Így folytatjuk is. És köszi a türelmet. It was a really stormy day when he found me. Megmozdult, ugye? Megmozdult! Na. Amúgy nem tudom, lehet ez drámaiban. Kéne olvasnom. Valahogy úgy, hogy it was a really stormy day when he found me. He said the rain was coming down so hard it almost hurt, but somehow he managed to hear a baby crying. I guess I must have been crying pretty loud. Welcome back, Cassie! He took me home and did his best to raise me, but he'd never been married or had a kid before, so I think it was really hard for him. Tehát akkor Quarkot nem... De akkor Quark nem feltétlen az unokája szerintem, hanem a nevelt fia. Én szerintem legalábbis. He couldn't figure out how to mix the formula, so he was always carrying the directions around with him. Also, I guess I was a pretty picky eater, so if he didn't get the water to formula ratio just right, I wouldn't eat it. I guess I was kind of a pain, But he didn't give up, and now here I am. When he found me, I was really, really small, and he was worried that I might not make it. That's why he named me Quark. A quark is a really, really small thing, and I was really, really small too. Grandpa didn't need to worry, though, because it turned out that I was pretty tough. When I was 1, he forgot I was sleeping in the bed of his truck and drove off. I rolled out and went off the back, but I didn't even get scratched. Oh, szép! Szép bukfenc lehetett hátul a kocsiba, sőt, kamionba, vagy teherautóban. I started walking when I was 2, and when he wasn't looking, I fell down the stairs. I didn't get hurt then either. When I was 3, I got really sick. I had a super high fever for a week, but eventually I got better. I guess you could say I'm pretty lucky. Anyway, I didn't have any more accidents after that, and I was a pretty healthy kid. Ez itt Ten, és ez itt Quark. Ez cuki. Ez nagyon cuki. By the time I was 6, I'd started helping Grandpa out with his work. We job us together drank from abandoned buildings. Then he'd fix it up or pull out the useful parts and sell them. There were plenty of abandoned buildings, but finding good stuff in them was hard. You had to know which parts were useful, or you could end up wasting a bunch of time. Every time I'd find something, he'd explain to me what it was, how it was supposed to work, how to fix it, and all sorts of things. Usually though, I just wanted to finish up work so I could go to the theater. The theater came to our town once a week in a wagon. They'd show old news or movies. I went every single week, but Grandpa only went once in a while, and he'd only go weeks when they showed movies. Oh yeah, I didn't know that I'd been adopted until I was 7. One of the other kids on my block told me. I guess after Grandpa found me, he looked all over town to try and find somebody who would take me. The kid from my block actually had a mom,
and he'd ask her if she would take me too. I gotta admit, I was pretty shocked when I heard that. There weren't a lot of kids with parents around, so hearing that someone lived with his actual mom was pretty impressive. I was also kind of surprised that Grandpa had tried to get someone else to take me. Did that mean he didn't want me? The kid who told me about Grandpa trying to get rid of me was a real jerk. He was totally spoiled and he'd brag to everybody about how he had a mom. He liked to come up to me while I was working and say stuff like, "Must be hard not having a mother." It would never bothered me before, but after I found out that Grandpa had adopted me, I started to think that maybe he didn't really want me. Uff. Ez egyébként tetszik, mert ez most végre egy nem akarom elkiabálni, de addig egy realisztikus endingnek tűnik. Quarkot örökbe fogadták, sokat betegeskedett, történnek vele balesetek, túlélte. Van egy bully, aki bántja szegényt, és arról henceg, hogy nekem van anyám, téged adoptáltak, Szegény, tényleg milyen rossz lehetett Quarknak az, hogy amúgy itt téged örökbe fogadtak. Ja, amúgy a nagyapád meg akart tőled szabadulni. Még ne keresétek a logikát, hogy miért hívja a nagyapjának, hogyha egyébként a nevelt fia. Az még nekem is megöltött, szerintem ki fog derülni. If I could work on my own, then he could get rid of me. I was scared to know the truth, so I never asked him. Then one day he took me to a bar in our neighborhood. During the day, of course. He went there sometimes to drink scotch, but I'd never gone before. When we got in, he just walked up to the counter with a grumpy look, like he has, and I thought, oh no, he's gonna make me work here. But I was wrong. I saw him pass something to the bartender, and then he picked me up and sat me down on a stool next to the counter. The stool was pretty high, especially for a 7-year-old kid, and my legs just dangled off of it. It seemed really high to me, and I was pretty nervous. Eventually the bartender came back over a glass of scotch and another big glass full of something else. As I looked closer, I realized that the second glass was full of some sort of brown liquid with a scoop of ice cream in it. It took me a minute to realize what it was. A root beer float. I'd never seen one before. I was so surprised. Root beer was even more expensive than the nicest alcohol in the bar. To me and the other kids, it seemed more like an urban legend than a real drink. But there it was, right in front of me. I started at the float. I still wasn't sure if it was real at that point, and then turned to look at Grandpa. Egyébként nem értem, hogy ez akkor most sör benne fagyival. Nem azért nekem, ez elég undorítóan hangzik. Miért kevered a kettőt? Ez ilyen kulturális dolog? Vagy ez csak a játékba kitalált ital? He looked back at me. I didn't know what to do, so I turned to the bartender. He'd already turned around and moved off, though, so I figured he must have put a glass down in front of me on purpose. It still didn't seem like it could be real, and I was just staring at it when Grandpa told me to hurry up and drink it before the ice cream melted. His gruff voice sounded like an angel's. Is it really mine? He nodded. Words can't describe how awesome it was. I never tasted anything like root beer before. The creamy sweetness of the ice cream made my entire head feel light. I felt like the luckiest boy in the world. It's not an exaggeration, I really thought that. The root beer float was delicious,
But what made me even happier was Grandpa. When I looked over at him, he was smiling. I know that's gotta be hard for you to imagine, but he really was. Right then, I didn't care whether he just found me and adopted me or not. He bought me a root beer float. That made me way luckier than some kid who had a mother but had never tasted root beer. Of course, after we left the bar, he was the first kid I bragged to. So Grandpa and I were doing pretty good. Until a fight. I was in a super bad mood that day. I'd torn one of my shoes that morning and some old drunk guy had yelled at me. All the junk I found was totally useless. That day was almost over and I was fed up, so I just grabbed some random trash and took it back to the house. When I showed what I'd found to Grandpa, he frowned. He started going through each thing I brought back, explaining why they were all useless. I got really mad and just yelled, "I don't care." Then he got mad and I couldn't take it anymore, so I ran away. I was pretty upset and I started thinking that maybe Grandpa had only adopted me so he could raise me to work and make money for him. After a while I went and hid in an abandoned building, but by then I started to calm down and think that maybe I should go back and apologize. It had started raining pretty hard though, so I decided I should wait for it to stop. But that was just an excuse. The truth was that I was nervous. Part of me knew I'd done something wrong, but I didn't want to admit it. The rain didn't stop though, so I just sat there staring out at the gloomy grey sky. I imagined Grandpa coming to get me. It kept raining all night and he never showed up. I gave up waiting and decided it was time to go home. I was about halfway there when I heard somebody groaning. At first I thought I should just ignore it and not get involved, but I went over anyway and it was Grandpa. He was totally soaked and I could tell right away that he'd been there for a really long time. I yelled and he opened his eyes a little bit. He smiled weakly and said he was glad I was safe. He'd spent all night out in the rain looking for me. I felt awful. Grandpa had been out in the rain looking for me so long that he'd collapsed. I was horrible. He'd heard me crying in the rain, but I hadn't hurt him. Na, most kezdünk átmenni ilyen drámába. As I ran to get the doctor, I promised whatever God might be listening, and if they could only save Grandpa, I'd never ask for another root beer float ever again. He got a really bad fever, and his temperature wouldn't go down for days. The doctor said that if it kept up, he'd die. If he died, then I'd be all alone. There wouldn't be anybody left to care about me. The thought of that happening terrified me. Fortunately, I must have passed some of my luck on to Grandpa, because a week later his fever finally broke. I was glad he wasn't going to die, but I was also a little scared. But if he had decided he didn't want a stupid kid like me around anymore, my plan was to apologize as soon as he woke up, but when the moment came, my brain just stopped. Grandpa started to talk, and it took me a minute to realize he was apologizing. I didn't know what to think. He explained that he was an old man, and that meant he was probably going to die sooner than later. He was strict with me because he wanted to make sure I'd be able to make it on my own after he was gone. But maybe he'd been a little too strict. All of the things I'd worried about had been stupid and selfish. Grandpa cared about me a whole lot.
He'd been worried when I ran off and he'd gone out in the rain to look for me. I tried to apologize, but when I opened my mouth, I just started crying. I don't think I cried that much since I was a baby. But he just smiled and patted my head. I asked him if he'd ever regretted adopting me. His eyes got all wide and he said, of course not. He told me that he was looking for a really important lady, and because of that, he had to give up on pretty much everything else in his life. But when he took me in and started raising me, he felt like he'd gotten some of what he lost back. That was when I decided I'd stay with him forever, even if he said I couldn't. Bocs, eléggé szakadozik nálam a hang egyébként. 10 and in root beer veritas, so tell my age is ending in VLR. Aha, ok. Na hát ez fura volt. Megkaptuk ennek az endingét. Yay. De közben meg VTF. Tehát, hogy értem, ez egy megható sztori volt, de nem tudjuk még annyira így se, hogy ki az a ten, csak az, hogy van egy emberi oldal, és nem egy grumpy old man. Talán nem is arra ment ki, hogy többet elmondjon. Egy gyereknek a szemszögéből volt szó róla, ezt azt mondom, hogy amúgy reális, amit láttunk. Jéj, egyébként igen. De hogy nem derül ki nekem az, ami nagyon kíváncsivá tesz, hogy a ten, az hogy lett idézés nagyapja a srácnak. Tehát, hogy ez most ilyen kamuálca, hogyha bármi van, akkor ki tudják magyarázni a dolgot, hogy hát ő nem adoptált, ő így az unokám. Vagy így mi. De azért vicces, érdekes. Megkaptuk ten endingjét. Itt mi van egyébként? There isn't anti... Ezt az endinget most meg tudjuk csinálni vajon? Vagy ezt a kérdőjelet? Ugrunk egy idővonalat, jó? Ugortunk egy idővonalat. All right, please pay attention, everyone. Egyébként eléggé szaggat nálam a hang, ez mondjuk nem tetszik. Megpróbálok egy olyat, hogy lekapcsolom a hangot. És visszanyomom. Hát nem ezt akartam. Úgy csatlakoz Bluetooth-szal. Kicsit nem érzékeli. Kiválaszti hangot az OBS pedig egyébként. Felhallgató van neki megadva. Ez egy érdekes dolog. Nézzük meg így. Nope. Valahogy elmászott a hang, és nem tudom, hogy mi okozza. És ez viszont most érdekes. Azt mondanám, hogy akkor mentek, és akkor elbúcsúzunk. Amúgy is vége lenne lassan a streamnek, csak hát szomorú vagyok, mert így nem hallatódik a játék, de hát annyi baj legyen.
Ismertetném a menetrendet, aztán könnyes búcsú. Szerdán Kabóval találkozhattok, aki egy art streammel fog jönni. Folytatja a thumbnail képet ahhoz a játékhoz, amit egyszer csak esetleg lehet, hogy vinni fogunk, kérdőjel. Érdemes őt nézni. Bambusz ne vigyetek neki, viszont szerintem el fog hízni, mármint hogy izé. Akkor csütörtökön Grounded lesz, este 8-tól. Ha kíváncsiak vagytok mind a négyünkre, akkor mindenképp tekintsétek meg. Nagyon bogaras lesz, úgy hallottam, és nagyon menő. Ott leszek én is. Este 8-tól lesz. Aztán péntek este 20-tól Wrestler fog vinni Okami. Hát kíváncsi vagyok arra, hogy most elkapják-e a lovas rendőrök, esetleg átvesti el valakinek a lovát megint. Ezt szerintem még ő se tudja. És köszönöm, hogy maradtatok. Annak ellenére egy kicsit szerintem káosz volt. Meg a sztori. Hát, azt mondanám, hogy jövő héten. A végét az mindig jó az időzítés. Aj. Mindenkinek jó pihenés, kitartás, jövő héten találkozunk, egyébként meg a Granditbe is fogtok látni. Legyetek rosszak, és szép napot. Sziasztok!